Egyrészt sikerült létrehoznunk egy új társfinanszírozási rendszert, másrészt pedig, ami távlatos céljaink szempontjából talán ennél is fontosabb, sikerült létrehoznunk egy térségi együttműködést. Ha lennének ilyen országos középület energiakomisszárok, akik nem erőszakoskodnának, csak segítenének abban, hogy kell a rendszereket működtetni ahhoz, hogy 10 milliókat lehessen megtakarítani, azt szerintem a magyar kulturális életből mondjuk 5-ször ennyi fesztivál kijönne simán. Olyan témákat szeretnénk feldolgozni, már ezt meg is tettük, illetve szeretnénk a jövőben is, amelyek olyan emberi, közösségi, kulturális értékeket mutatnak be, amelyeknek van valami olyan magyar íze vagy hungarikuma, így leegyszerűsítve, amelyeket mi szeretnénk bemutatni egyrészt, és ennek van egy történetisége. Veszprém nem véletlenül lehetett Európa kulturális fővárosa. Abban a 2 hétben, amikor egy város a vendégünk volt, akkor Veszprémben és a régióban az őrájuk jellemző kulturális tevékenységet, gasztronómiát, a képzőművészettől a zenén át, a konyhaművészetig nagyon sok érdekes kiállítás, foglalkozás, workshop volt. Azt mondom, hogy a rendszerváltás utáni nagy fesztiválok közül a Utcazene Fesztivál, ami az egyik legidősebb fesztivál, és egy ingyenes fesztivál, és durván 100 000 látogatót vonz a városban 1 nap alatt, és 12-14 színpad van a városban, és Európa minden országából érkeznek. Amiben mi próbáltunk fogást találni az egészen, hogy lehet olyan fesztivált összehozni, ami nem konkurál a Veszprém Festtel, hanem egyfajta kiegészítése annak a felhozatalnak. Köszönjük szépen, és tényleg mindenkit arra biztatok, hogy cikázzon a Kárpát-medencei terekben, mert élményekre lelünk, és talán sokszínűbb is az ottani élet.